megint azt érzed, hogy a világ az végtelen lehetőséget tartogat számodra. A tudatos álmodás szerintem egy nagyon jó önismereti módszer, önfejlesztő, blokkoldó, gyógyító technika. A tudatos álmodás abban is segített, hogy a lelkemet gyógyítson. Nekem csak adott a tudatos álom. Hát sok pozitív dolgot. Amikor először sikerült tudatosan álmodnom, azt én ugyanúgy nem fogom elfelejteni, mint mondjuk az első csókot, vagy az első nagyon jelentős élményt az életemben. Először egy könyvet olvastam a tudatos álmodásról, és a könyv azt ígérte, hogy képes leszek bizonyos gyakorlatok elvégzése után az álmaimat irányítani. Amit még nehezebb volt elhinni, hogy ebben az álomban teljesen úgy fogom magam érezni, mint ébrenlétben. Annyira valóságos lesz a világ, ami ott szemem elé fog tárulni, mint amilyen az ébrenléti világunk. Nincsen semmiféle korlát, idő, pénz, tér, minden teljesen szabad, teljesen végtelen, azt csinálsz, amit csak akarsz. Ebből én arra következtettem, hogy hát akkor, mivel az agykontrollban is az a feladat, hogy vizualizáljunk dolgokat, ezért ha van ott belül egy olyan állapot, amikor tökéletesen lehet úgymond vizualizálni dolgokat, abszolút valósághűen, akkor az teljesen hatékony lesz. Lehet mindazt tapasztalni, amit itt a valóságban, csak éppen a valóság nélkül. De ráadásul nem csak, hogy lehet mindazt tapasztalni, hanem sokkal többet is. Meg kell mondanom őszintén, hogy az első pár élmény nagyon nehezen jött. Tehát olvastam a cikkeket, olvastam a könyveket, csináltam a gyakorlatokat, de valahogy nem sikerült azt elérnem, hogy egy álomban rájöjjek arra, hogy az egy álom. Amit sikerült aránylag gyorsan megcsinálnom, az az, hogy egyre több és több álmomra emlékeztem minden éjszaka. Az első alvás közbeni tudatos élményem az vizsgaidőszakhoz kötődik, amikor vizsgák miatt elég stresszes voltam, a tanulás miatt meg fáradt, és ezért a testem hamar elaludt, viszont a tudatom az éber maradt. Úgyhogy nekem a legelső élményem az úgynevezett alvási bénulás volt, alvási paralízis, ahol maga az álomtörténet az kifejezetten ijesztő volt és nagyon kellemetlen. Viszont ami nagyon nagy hatást gyakorolt rám, hogy az élmény az nagyon valódi volt. Tehát maga az élménynek a realisztikussága volt az, ami nagyon megfogott. Az első élmény az valami döbbenetes volt. Na, ott jöttem rá, hogy még mindig álmodok. Tehát egy téves ébredés volt, és akkor megint az autóban ültem, de akkor már tudtam, hogy ez álom. És gyakorlatilag ott ültem egy ugyanolyan világban, mint ez. Tehát ugyanolyan élethű, színes, szagos, fogható, ízlelhető, tapintható, hallható, semmiben nem különbözik ettől a világtól, tehát csak éppen abban, hogy tudtam, hogy én közben az ágyban alszom mozdulatlanul. Tehát gyakorlatilag benn voltam egy ilyen valóságszimulátorban. Hihetetlen, hogy én látok, de nem a szememmel, tapintok, de nem az ujjammal, hallok, de nem a fülemmel. Tehát, hogy minden működik ugyanúgy, annak ellenére, hogy az én testem az valahol alszik. Ez volt az első élmény. Nagyon elkezdünk csodálkozni, hogy hol vagyunk, meg miért ennyire valóságos az álom, mikor tudjuk, hogy álmodunk. Tehát fölébredtem hajnalba, és úgy maradtam fekve az ágyba, mozdulatlanul, és egyszer csak azt vettem észre, hogy megyek az utcában, és karcolgatok egy gázpalackot a kezembe. Nem sokáig tartott ez a tudatos álom, mert a sarkon befordultam, bementem egy ilyen húsüzletbe, és ott föl is ébredtem. Hát ez nem sokáig tartott, de teljesen megdöbbentem tőle. És utána későbbi tudatos álmaimban elkezdtem vizsgálgatni a környezetet, hogy milyenek az ízek, milyenek a tárgyak, és pontosan megkopogtattam az üveget, ugyanúgy megkóstoltam az utcaporát, fölvettem egy kicsit a levegőt, hogy milyen a levegő, azt vizsgáltam, hogy vettem egy levegőt, és teljesen ugyanilyen, mint ez. Nagymamámnál voltak ott furcsa emberek, akik nem egészen tartoztak oda, szerintem,
és kihívtam rájuk a rendőrséget. Na most, amikor a rendőrség kijött, akkor egyrésztről furcsa volt, hogy nem jöttek be az udvarba, nem mertek bejönni, másrésztről a rendőrautónak a szirénája nagyon furcsán világított. Tehát ott valami elindult bennem, hogy hát egy ilyen kis kérdőjel jelent meg, inkább úgy tudnám mondani, hogy ez most vajon lehet, hogy álom. Egy apró kis gondolat volt. És akkor már tudtam, hogy ilyenkor azonnal valóságtesztet kell csinálnom, hogy megállapítsam, hogy ez ténylegesen egy álom-e, és óriási szerencsémre kiderült, hogy ez egy álom. Hát én olyan boldog voltam, mint már nagyon régen. Egyből elkezdtem repülni, mert az volt egy nagy álmom, hogy akkor milyen lehet egy álomban repülni. Fölrepültem az égbe, és közben, ami nálam egyébként jellemző, egy ilyen kórus kezdett el énekelni. Akkoriban kezdtem gyakorolgatni az álomvilágba, egy buddhista álomjóga könyvből vettem ezeket a gyakorlatokat, és ennek a gyakorlatnak az volt, hogy a környezetemben próbáljak kicsi és a nagy, ezt az ellentétet gyakorolni, tehát növesszek meg dolgokat, és utána kicsinyítsek le dolgokat. És megálltam egy útkereszteződésbe, és ott egy fekete nejlonzacskót fújt a szél össze-vissza, egy négyzet alakja volt, és el akarta fújni a szél, és én gondolatba azt mondtam ennek a nejlonnak, hogy maradjál itt, mert én most gyakorolni szeretnék, és ő nem nagyon akar, de utána csak ott maradt, amikor engedelmeskedett a gondolatomnak. És azt kívántam, hogy nőjön meg, és elkezdett megnőni. Utána legyen kicsi, akkor összement ez a fekete nylon. De egész nagy lettem, ilyen legalább 100 négyzetméteres lett, amikor fölemelkedett a levegőbe. És utána gondoltam, hogy magamon is kipróbálom, hogy milyen magamat is tudom-e növeszteni, kicsinyíteni. És azt szerettem volna, arra gondoltam, hogy nőjek meg, és azonnal óriási nagy lettem, tehát ilyen, nem tudom, de ilyen nem jó érzés volt, mert olyan, mintha nem egyenletesen nőtt volna mindenem, vagy nem tudom, hogy mi volt ez. Tehát már térdemig értek a 4-5 emeletes házak, és akkor meghallottam, hogy a macskám nyávog messziről. A macskám az szokott lenni álmomban, most nem tudom, hogy valóban ott van-e, vagy csak én álmodom, de láttam messziről, hogy jön, és azt gondoltam, hogy meg fog ijedni, ha így meglát engem, mert nem fog megismerni, és gyorsan visszakicsinyítettem magam, és akkor oda jött a macska, és akkor ő már akkor vitt engem máshova, mert nem hagyott engem, hogy gyakoroljak, hanem vele kellett foglalkozni. Az álombeli tudatosság az bírja az összes emlékünket. Ugye mi felejtünk, nehezen tanulunk, ráadásul felejtünk is, de igazából ez csak az egyik részünk, van egy részünk, aki mindenre emlékszik. Ezt igazából, ha jobban belegondol, ezt mindenki tudhatja, mert álomban előjönnek olyan régi ismerősökkel találkozhatunk, akit egész egyszerűen képtelenek lennénk felidézni. Most álomban, néha ugye öntudatlan álomban is egyszer csak előttünk áll, mit tudom én, Jóska, Pista, akárki, és akkor megdöbbenve látjuk, hogy na hát itt áll előttünk, tehát emlékszünk rá a teljes valójában, minden egyes arcmimikája, gesztusa, utolsó hajszála is ott van, megnézhető, az elvitathatatlan, hogy mindenre emlékszünk, amit egyszer láttunk vagy hallottunk. Csak nem férünk hozzá ez a képességhez. Az olyan, mintha lenne egy karunk, de nem tanulnánk meg mozgatni, tehát az hülyeség. Most ugyanilyen fontos, hogy a saját képességeink teljes birtokában legyünk. A tudatos álmodás ráébreszt arra, hogy mérhetetlenül több képességünk van, mint gondoltunk. Kikkel szeretünk beszélgetni, barátainkkal szeretünk beszélgetni. Minél inkább ismer minket, minél inkább közelibb barát. Most ez a tudatalatti, vagy tudatfeletti, vagy felettes én, vagy őrangyal, vagy univerzum, vagy akárhogy is hívjuk, aki az álmok mögött áll, ez a legjobb barátnál is jobban ismer minket.
a valóságteszt arra való, hogy megállapítsuk, hogy álmodunk vagy ébren vagyunk. Az új számlálás technikája az gyakorlatilag egy valóságteszt, szerte a világon több millióan használják, tehát egy nagyon elterjedt, nagyon jó bevált módszer. Annyi a lényeg, hogy meg kell számolni az ujjaidat, hogyha fölmerül benned a gyanú, hogy esetleg ez nem valóság, vagyis hát, hogy álom. Most, ha megszámolod álomba az ujjaidat, akkor azzal fog szembesülni, hogy nem 5 ujjad van, nem 4 vagy 6, esetleg egy elágazik, vagy 2 vagy 3 össze van nőve. Tehát valamilyen anomália van. Éppen futottam álmomban, és hallottam egy gyerekkórus énekelt, és azt énekelték a gyerekek, hogy álom, álom, álom. És ez nekem furcsa volt egy futás közben, hogy ilyet énekelnek itt a gyerekek. És volt egy fa az útszélen, és megpróbáltam belenyúlni a fába. És sikerült belenyúlni, úgy mondom, ez álom, mondom, nagyon jó, és akkor még egy próba, beledugtam a fejemet is ebbe a fába, az is sikerült. A tudatos álom az használható arra, hogy közvetlenül érintkezésbe lépjünk azzal az intelligenciával, ami létrehozza magát az álmot. Hiszen feltételezhetjük, hogy ott van egy valamilyen értelem, amelyik megalkotja a szimbólumokat, amik sokszor olyan zseniálisan megalkotott, olyan egyszerre sok mindent magukba sűrítő szimbólumok, hogy az nem jöhet létre valamilyen intelligencia nélkül. Egy normál álom is mindig közölni akar valamit. Méghozzá az érzelmeinkről, arról, hogy éppen mi zajlik bennünk érzelmileg, ami nem tudatos. A tudatos álommal ez a fajta kommunikáció a tudattalanunk és a tudatos elménk között sokszorosan hatékonyabbá tehető. Meg lehet kérdezni nyugodtan az álomtól azt is, hogy most, ami éppen itt van, az álomban körülöttem, ezek a szereplők, ez a helyszín, ezek mit jelentenek? Miért vannak itt? És nagyon sokszor az álom válaszol, és ad egy magyarázatot. Amint rájössz, hogy álmodsz, kérdéseket tudsz feltenni magának az álomnak. Tehát, hogyha van olyan dolog, ami bánt például, akkor megkérdezheted az álmodat, hogy ő ezt a kérdést ezt hogy oldaná meg. Mindennapjaiban úgy gondolom, hogy az álom az úgyis azt mutatja, amit akkor és ott látnom kell. Hatalmas mennyiségű önismeretre lehet szert tenni. Rögtön fel lehet ismerni azokat a belső tudattalan mintákat, amik vezérlik az érzéseinket vagy a cselekedeteinket, és ezektől meg is lehet akár szabadulni, hogyha az a célunk, hogy meg lehet őket változtatni. És hogy ez sok terápiának a célja. Ugye én, mint lelki problémákban segítő szakember, ezt csinálom a klienseimmel, csak más módszerekkel, különféle terápiás eljárásokkal, de ezeknek a lényege mind ugyanaz, hogy a múltban belénk épült mintázatok, amik a jelenben nem szolgálnak minket jól, hanem inkább problémákat okoznak, ezek tudjanak megváltozni. És hogy erre a célra a tudatos álmodás fantasztikusan jól használható, egyrészt mert ott közvetlenül fel lehet ismerni ezeket a mintázatokat, másrészt pedig rögtön lehet kérni olyan segítséget, olyan élményt, ami segít feloldani vagy megváltoztatni ezeket a rossz mintázatokat. Önmagunk jobb megismerése, válaszok kérdésekre, hogy hogyan éljük az életünket, vagy bizonyos épp megoldandó feladatokra, épp megoldandó dolgokra, amiben tanácstalanok vagyunk, vagy nem találunk megoldást. Arra tud nekünk választ adni a tudatos álom. Tehát életviteli tanácsadást szeretnék az álomtól kapni, hogy hogyan éljem az életemet, tehát hogy mit csináljak, mit ne csináljak, hogy csináljam jobban. Hogyha valakinek például bizonyos helyzetek szorongást okoznak, akkor
kiválóan használhatja arra a tudatos álmot, hogy azt a helyzetet újra és újra átéli, és ott különösebb kockázat nélkül, de mégis teljes realitással gyakorolhatja azt, hogy hogyan tudja jól megoldani azt a helyzetet. Szerintem ezek annyira fontos dolgok, hogy tök jó lenne, hogyha a tudatos álmodás az egész kultúránknak a része lenne. Gyógyítani akartam magamat, és megkértem az álmot, hogy történjen nekem egy találkozás egy olyan részemmel, amelyikkel szükséges találkoznom ahhoz, hogy gyógyulni tudjak. És ez az álom, az álomban ez meg is történt, és egy eszméletlenül erőteljes, iszonyú felkavaró hatással bírt. Már az álomban én zokogtam, meg olyan szintű fájdalmat éltem át, hogy az valami elképesztő volt. És utána még nekem hetekig tartott ezt az egészet feldolgozni, és most tudom, hogy ez így nem biztos, hogy olyan szuperül hangzik, de a folytatás az viszont nagyon is az, mert miután ez a nagy fájdalom, ami ott hetekig még dolgozott bennem, aztán elvonult, azután észrevettem, hogy sokkal jobban tudok szeretni, sokkal jobban tudok saját magamhoz kapcsolódni, sokkal felszabadultabb vagyok. És az életemben történtek komolyabb változások is a kapcsolataimban. És ezért én nagyon hálás vagyok ennek az álom mögötti intelligenciának, hogy a kérésemre tényleg segített, mert azóta jobban mennek a dolgok. Miközben sétáltam, mögöttem jött egy kislány. A kislány az kicsit úgy nézett ki, mint a Kör című filmnek a negatív főszereplője, tehát így az arcát nem lehetett látni, a haja az így maga elé lógott, és csak valamit dünnyögött maga elé folyamatosan. Sétáltunk így ketten, nagy boldogan, és folyamatosan azt mondogatta, hogy hát Andris, hát ezt csináld már meg. Andris, hát ez hogy áll? És az hogy áll? Ezt elintézted már? Folyamatosan ezt mondogatta, mint hogyha kötelező lett volna. Én meg kezdtem kizökkenni. Nagyon jól szoktam bírni általában az ilyen piszkálódást, viszont egy idő után, ahogy kezdett elegem lenni abból, hogy ez a kislány folyamatosan ezzel nyaggat, hát hagyjon már békén, van nekem most más dolgom, és nem akarok a határidőimmel foglalkozni. És hát a tudatos álmodóknak egy jó tanács, hogyha valakinek rémálma van, vagy van benne egy negatív szereplő, akkor ne próbáljunk meg nagyon harcolni ellene, mert az több erőt ad neki, annak az adott entitásnak, hanem inkább próbáljunk meg szeretettel fordulni felé, és valahogy integrálni. Nagy szerencsémre ez a gondolat ez eszembe jutott, miközben itt a kislány engem nyaggatott, és amikor már tényleg nagyon felidegesített, akkor először felé fordultam, jött az ösztönös reakció, hogy jó van, most már aztán megfojtom ezt a valakit, mert nem bírom most már ezt az állandó nyaggatást, viszont beugrott ez a gondolat, hogy szeretettel kell felé fordulnom, és kinyitottam a szívemet, átkaroltam, és szeretettel minél szorosabban magamhoz öleltem ezt a kislányt. Ennek hatására egy olyan szavakkal nehezen leírható élményben volt részem, hogy a kislány teljesen belém olvadt, a szívem kinyílt, és rengeteg szomorúság és bánat fakadt ki a szívemből, amit el tudtam engedni. És ennek hatására az történt, hogy teljesen lebomlott körülöttem az egész jelenet, csak én voltam és az álom, lebegtem a semmiben, és az álom szépen lassan éreztem, hogy így felemel egyre magasabbra és magasabbra, szépen az ég az gyönyörű szép kék lett, én egyre felszabadultabb lettem, egyre vidámabb, és megint megszólalt egy gyönyörű szép zene, ami egyszerűen megint szavakkal leírhatatlan. Ami ennek az egész álomnak igazán jelentést ad, az, ami ezután következett. Ugyanis észrevettem magamon, hogy
az álmot követő pár hétben egyre kevésbé zavartak azok a dolgok, amik korábban nagyon, tehát hogyha egy kicsit elcsúsztam a határidővel, az sem volt akkora probléma. Elmaradt az a mellékhatása ennek a rossz szokásnak, hogy stressz generáljak a mindennapjaimban. És ez azóta is így van. Rosszat álmodtam, azt, hogy egy repülőszárnyán állok, és ott van alattam a mélység, erre felriadtam, és nálam az szokott lenni, hogyha még 1-2 másodpercen belül becsukom a szememet, és visszaalszom, akkor ugyanott folytatódik a jelenet. És igazából ez az 1-2 másodperces ébrenlétben döntöttem el azt, hogy akkor nem maradok ébren, hanem visszamegyek a szituációba. És akkor újra ott találtam magam, és akkor megengedtem, hogy lezuhanjak. És igazából akkor már a zuhanás meg se történt, mert az egész ilyen pixelesre esett szét az egész kép. És utána nagyon hosszú időre megszűntek a rémálmaim. Saját magamról kérdeztem, hogy szeretnék találkozni a magasabb rendű énemmel, és én ezt úgy vártam, hogy valami személlyel fogok találkozni, de nem egy személlyel találkoztam, hanem teljesen szertefoszlott az álom, és egy üresség volt, se test nem volt, se semmi nem volt. Ez az állapotot a meditációnál tapasztaltam meg, tehát egy ugyanilyen üresség állapotba kerülök meditáció közben, és a felső énünk az nem egy személy, és nem is mond semmit hallhatóan, hanem csendben van és figyel. Szoktuk emlegetni azt, hogy a feltétel nélküli szeretetet kutatjuk. És akkor jöhet egy olyan kérdés, ugye az álomban tényleg semmilyen korlát nincs. Tehát azt mondhatjuk például az álomnak, hogy én szeretném átélni a feltétel nélküli szeretetet. Hogy az ténylegesen milyen, és én élmény szinten szeretném azt megismerni. Ezt én meg is tettem egyébként. És hát az élmény ez tényleg leírhatatlan. Azért nehéz leírni, mert nagyon ritkán találkozunk ébrenlétünkben a feltétel nélküli szeretettel. Itt az álomban viszont ez ténylegesen abban a teljesen tiszta formájában ér el minket, amire nem is nagyon vagyunk felkészülve. Az is nagyon izgalmas szerintem a tudatos álmodásban, hogy mindig lehet új célokat találni. Tehát miután ugye kezdőként először szeretnénk olyan dolgokat átélni, amikre nincsen lehetőségünk mondjuk ébrenlétben. Tehát hogyha nincs rá pénzünk, vagy nincs rá lehetőségünk bizonyos dolgokat csinálni, akkor ott nyugodtan eljátszhatunk azzal a gondolattal, vagy ott eljátszhatjuk azokat az eseményeket, átélhetjük őket. Viszont később, ahogy ezekkel megvagyunk, ezek úgy elveszítik az erejüket. Ezek a vágyak, ezek úgy eltűnnek. És akkor jöhetnek a kicsit mélyebbre szántó kérdések, amiket a spiritualitás szokott feszegetni, hogy ugye az egyik alaptétel, vagy egyik ilyen alapgondolat, visszatérő alapgondolat az, hogy mindannyian egyek vagyunk. Azért érdemes elkezdeni a tudatos álmodást gyakorolni, hogy felfedezzék a valóságot, és tehát lássák azt, hogy nem fogunk elpusztulni, amikor megöregszik ez a testünk, és jobban fogják tudni élni az életüket, hogyha ezt megértik, tehát hogyha ezt megtapasztalják. Teljesen meg lehet szabadulni. Tehát onnantól nem fog félni az ember, hogy meghal. Hát olyan lesz onnantól, mint hogyha lefeküdnénk aludni. Az ember át tudja azt élni, hogy a teste nélkül is létezik, és élményeket tud átélni, és oda tud teremteni másokat, interakcióba tud lépni másokkal, akkor ez egy olyan bizonyosságot ad arról, hogy mi nem csak a testünk vagyunk, hogy egy ilyen álom után, amikor az ember felkel, akkor egyszerűen nem tud már úgy nézni a halálra, mint korábban. A halál az csak egy
átalakulás, a fizikai testünktől való megszabadulás, és megnyugtató az az érzés, az a tudat, hogy ezzel nem lesz vége az életemnek, csak átalakul. Az addigi világnézetemet sokkal kézzelfoghatóbbá tette, és tapasztalati szintre emelte. Mindig is igaznak éreztem azokat a vallási, filozófiai állításokat, hogy mi szerint az a valóság, amit mi most itt megélünk, tapasztalunk, az nem a teljes valóság, akár egy illúzió, vagy egy álom, illetve azt is igaznak éreztem, hogy csak a jelen pillanat van, és az idő is egy illúzió, vagy az, hogy mindannyian egyek vagyunk. Ezeket ebben a valóságban elég nehéz megtapasztalni, viszont amikor álmodunk és hirtelen tudatosak leszünk, akkor tisztában vagyunk azzal, hogy amit látunk, az a tudatunknak a kivetülése. És így akkor is ott rögtön megtapasztalhatjuk azt, hogy minden mi vagyunk. Tehát olyan, mintha tudatunkban tennénk egy kirándulást, vagy tudjuk, hogy az, amit látunk, az éppen az akkori érzelmi állapotunkat, a vívódásainkat, érzelmeinket. Tehát tényleg a világ tükrözi azt, amit mi érzünk, amit mi gondolunk. A tudatos álmodások alkalmával rájöttem, illetve folyamatosan jövök rá, hogy a tudatnak abszolút jelentősége van. Tehát, hogy igazából minden a tudat. Tudat az nem csak, hogy képes generálni egy virtuális világot, tehát egy valóságszimulátort, amiben ugyanolyan tapasztalatokat szerezhetünk, hanem ebben a világban is minden befolyásol. Most gondoljunk itt a placebo jelenségre, a fakírokra, különböző optikai csalódásokra, vagy akár a vakfoltra. Akkor tudom is egy tudatos álomban, hogy bármi, amit látok, akár álomalakot, vagy akár tárgyat, tehát bármi, ami ott létezik, az minden igazából én vagyok. Lehet, hogy valamelyik egy elfojtott személyiségrészemet testesíti meg. Lehet, hogy van egy olyan dolgot, amit szeretek, de nincs benne semmi olyan, ami nem én lennék. És akkor nyilván ebből következik már rögtön az is, hogy az ember így jobban átéli azt, hogy nem csak érzi, hanem meg is érti, hogy miért ne bántson másokat. Mert álomban is, hogyha én tudatosan úgy reagálok, hogy bármi felé ellenségesen nyilvánulok meg, akkor az olyan, mintha magamat bántanám. Egy tudatos álomban azt is könnyen át lehet élni, hogy mi is az, hogy csak a jelen létezik. Hogyha látok egy 100 éves házat, akkor tudom, hogy az az épület nem 100 éve épült, vagy ha egy 20 éves embert, akkor tudom, hogy ő nem 20 éve született meg. Ő ott akkor, és ott pontosan úgy létezik, ahogy létezik. Nincsen se múltja és jövője sincs. Tehát így egy tudatos álomban magát a múltnak és jövőnek az illúzióját és a jelen valódiságát is át lehet élni. És a kvantummechanikának azokat a elég megdöbbentő állításait is meg lehet tapasztalni, hogy a megfigyelő és a megfigyelt egymástól nem elválasztható. Illetve csak az létezik, amit megfigyelünk. Amit nem figyelünk meg, addig csak egy valószínűségi változóként létezik. Amint megfigyeljük, akkor abba az adott állapotba fog megteremtődni. Ez például olyan, hogyha látok álmomban egy házat, de nem megyek be a házba, akkor a háznak addig nincsen belseje, nem lakik ott senki, nincsenek benne szobák,
ajtók, kilincsek, semmi, tehát nem létezik. Viszont, hogyha úgy döntök, hogy belépek a házba, akkor nyilván a helyiségek is meg fognak teremtődni. A megfigyelés létrehozza a létezést. Lehet öntudatlanul sodródni, mint egy öntudatlan álomban az egész életen át, és lehet tudatosan irányítva élni az életünket. Most a tudatos álomban látjuk, hogy mekkora a különbség a közte. Minden bizonnyal ebben a valóságban is ugyanakkor a különbség. Úgyhogy a tudatos álmodás számomra elsősorban ez, hogy fölhívja a figyelmet arra, hogy, és nem csak hogy fölhívja, tehát ez nem egy olvasott információ, hanem a részem már a felismerés, hogy itt ezen van a hangsúly ebben a világban, a tudatosságon. Arra hívja fel a tudatos álom a figyelmet, hogy óriási, kiemelt figyelemmel kell a tudatunkat gondozni. Azt a fajta kozmikus egységet vagy egyesülést, amit sokan leírnak, azok, akik meditálnak hosszabb időn keresztül, vagy más úton tágítják a tudatukat, azt sikerült az álom segítségével nekem is átélni, és valamennyire meg is változtatta az identitásomat, hogy már nem egy izolált emberként tekintek magamra, hanem érzem azt, hogy valójában maga a kozmosz, a létezés vagyok én. Ezt sikerült átélni. Még csak nem is álomban, hanem ez úgy történt, hogy megkértem az álmot, hogy mutassa ezt meg nekem, és ott álomban nem történt semmi, de másnap, miközben meditáltam, akkor jött ez az élmény. Aztán kialakult egy olyan érzés, élmény is bennem, hogy nem csak én vagyok az, akinek ezt az életet csinálni kell, odafigyelni, összehozni, működtetni, hanem van úgymond egy társam, vagy akár több is. Ezt pontosan nem is tudom jól körülírni, meg megfogalmazni, de határozottan több álom kapcsán kialakult ez az élmény, hogy nem én vagyok egyedül az, aki akarja, hogy az én életem az jól működjön, hanem vannak olyan részeim, amelyek ugyanezen dolgoznak, és hogy nekem van egy rész, amit meg kell csinálni, ami az én feladatom, az én felelősségem, de vannak ők is, akik a háttérben dolgoznak, és a kettő együtt így nagyon jól működik. Találkozol álomban valakivel, egy álomkarakterrel, mondjuk így, meg lehet szólítani. És a döbbenetes az, hogy nagyon meglepő válaszokat tud ez adni. És érzet szintjén az emberben ez az van, hogy ez a válasz valahonnan rajtam túlról jött. Na most, hogyha rajtam túlról jött, akkor az már spirituális. Tehát azt hiszem, hogy ha én magamnak fölteszek egy kérdést, és én válaszolok rá, akkor azon nagyon nem lepődök meg. De tudatos álomban, hogy egy szereplőnek föltett kérdésekre, de nagyon meglepő válaszokat tudunk kapni. És értelmes válaszokat, tehát nem lehet azt mondani, hogy valamiféle agyzavar. Spirituális, meg misztikus élmény az eddig ugye mondjuk a szentek kiváltsága volt, és akkor ezeknek a beszámolóit lehet olvasgatni mindenféle, mondjuk úgy, hogy szentírásokból, vagy egyéb ilyen üdvösségi útmutatókból, legyen az több ezer éves hagyomány, vagy egész új keletű dolgok. De lényegében, hogyha valaki ezt követi, akkor másokat követ, és nem magát. Mindenkinek az a feladata, hogy megtalálja a kapcsolatot a mindenséggel. És hát a kapcsolatot mégis mind keresztül lehet megtalálni, hanem saját magunkon keresztül. Tehát nincs egy varázskapu, amin be lehet lépni, nem hiszem, hogy van olyan, hogy frigyláda, amivel lehet beszélgetni, vagy nem hiszem, hogy van csillagkapu, amin így át lehet menni. Szóval a kapcsolat az valahol bennünk van, ez meggyőződésem. A tudatos álmodást szeretném még inkább kiterjeszteni.
ne csak magammal, a tudatalattimmal, tudatfelettimmel, tehát az én ismeretlen én részeimmel tudjak kommunikálni, hanem akár tőlem független dolgokkal is. Ha egyáltalán olyan van, hogy tőlem független dolog, mert az se kizárt, hogy itt az egész mindenség az egy ilyen végtelen szállal összehúzalozott, nagyon komplex valami. Minden esetre ugyanúgy, ahogy a lappangó én részeimet kapcsolatba tudok kerülni tudatos álomba, ugyanúgy számomra lehetséges az a kép, hogy kapcsolatba kerülök másokkal is. Pár hónappal ezelőtt jutottam el egy olyan pontra, hogy azt éreztem, hogy a lényeges kérdésekre megkaptam a választ spirituális téren, és akkor úgy el kellett gondolkodnom, hogy hogyan is akarom folytatni a tudatos álmodással, mire használjam, mert ez volt addig a legnagyobb hajtóerő. És akkor kitaláltam azt, hogy érdemes lenne az agy működésünk hatékonyságát valahogy megtanulni, fokozni, és talán az álmon keresztül valahogy ezt meg lehetne oldani, és hogy ez lenne a feladatom, hogy ezzel kísérletezzek. Úgyhogy kitaláltam a tudatos elmémmel, hogy ez lesz a cél, de aztán gondoltam arra, hogy megkérdezem a másik oldalt, a tudattalan énemet, mondjuk így, hogy neki mi a véleménye erről. És kaptam egy nagyon határozott választ, mert ez körülbelül úgy nézett ki, hogy minthogyha órákon keresztül benne lettem volna egy pillanatban, az időben befagyva, és ebben a ez egy olyan pillanat, amiben valaki megmondja nekem, hogy még vannak érzelmi sebek, amiket meg kell gyógyítani. Úgyhogy ez egy elég határozott válasz volt, és akkor ezt figyelembe véve elkezdtem ezzel foglalkozni, tehát a célom a jövőben az még ennek a folytatása, hogy tovább gyógyítsam magamat, és azért vannak még a spiritualitás terén is olyan kérdések, amikre így jó lenne vagy választ, vagy valamilyen élményt kapni. Úgy gondolom, hogy ha az emberek rájönnének arra, hogy a tudatos álmodásban mekkora akár blokkoldó, akár probléma megoldó potenciál van, illetve az, hogy tényleg akár harmóniába kerülj magaddal, akkor, és erre is használnák, akkor szerintem egyértelműen sokkal harmonikusabb lenne ez a valóságunk. Érdemes lenne érteni is, hogy igazából milyen lehetőségek rejlenek az alvásban és álmodásban. Művészek is tudnak inspirációt találni tudatos álomban. Erre is van több példa, zeneszerzők például, vagy festőkről hallottam, akik például bemennek álmukban egy kiállítóterembe, és ott olyan képeket látnak, amiket ők még nem láttak korábban, és akkor tulajdonképpen azokat festik le aztán az éber életükben. Úgyhogy nagyon izgalmas ez az egész, teljesen mint egy hatalmas kaland, abba vagyok benne, és akarom ezt folytatni, és új területeket felfedezni. Vannak még kérdéseim, ezeket a jövőben szeretném feltenni a tudatos álomnak, tovább menni a spirituális kérdések terén. Ez a legnagyobb célom. És még a további érzelmi gyógyulás. A tudatos álomvilág az nagyságrendekkel több lehetőséget ad, mint bárkinek itt van a Földön. Tehát igazából ott csak a képzelet szab határt, de még a képzeletünk sem szab határt, mert a tudatos álomban egyből tapasztalja az ember, hogy nem csak az ő képzelete dolgozik ott, hanem van egy olyan személyiség része, akinek a képzelőereje összemérhetetlenül nagyobb, mint a saját képzelőerőd. Egyébként a tibeti álomjoga hagyományban azt írják, hogy az álom az egy
az egy vakló, és a tudat, az én tudatom, az meg egy sánta lovas. És a kettő együtt tud hatékonyan menni egy irányba, és ez tudatos álomban abszolút megtapasztalható, hogy így van, hiszen ez a valami, ami generálja a képeket, és mondtam, hogy a képzelő ereje ezerszer hatalmasabb, mint a tiéd, tehát úgy, mint egy lónál, hogy az ereje összesen mérhető az emberével, és tényleg elrepíti az embert, de nincs rajta ott a tudatosság, tehát a tudat az ember, aki irányítja, akkor az nem megy sehova. Nagyon nehéz úgy ajánlani valamit, hogy az illető még nem élte azt át. A tudatos álmodással is pont ez a baj. Amikor valaki kérdezi tőlem, hogy miért annyira jó a tudatos álmodás, az kicsit olyan, mint hogy valaki azt kérdezné tőlem, hogy miért jó szerelmesnek lenni. Ugyanúgy nem tudod elmagyarázni, mint ahogy azt se tudod elmagyarázni, mondjuk, hogy milyen csókolózni egy olyannak, aki még nem csókolózott, hogy ez most miért jó. Miért jó, basszus? Azért, mert nagyon jó érzés. És a tudatos álmodás az pontosan ugyanez. Egy csomó leírás lehet róla találni, persze, hogy mik a technikák, hogy kellene csinálni, stb. De nem tudod átadni azt az élményt, amit a tudatos álmodás nyújt. A tudatos álmodást azért nagyon nehéz elmagyarázni, hogy valójában milyen, mert olyan színeket láthatott az ember, amiket nem látunk a valóságban, olyan hangokat hallhatott az ember, amiket nem hallunk a valóságban. Tehát egyszerűen az egy sokkal tágabb, egy gazdagabb élményszerzési forma, mint amihez mi most itt hozzáférünk, amikor ébren vagyunk. A gondba is szokott lenni mindig a kezdő tudatos álmodó, meg még a haladó is, amikor fölébred tudatos álmodó, hogy na most mit is csináljon. Mert annyi mindent lehet, és azért vigyázni kell. Tehát vannak olyan dolgok, amikkel nagyon könnyen el lehet öntudatlan álom irányba sodródni. Néhány tudatos álmodót ismerek, és nem csak magamon vettem azt észre, hogy tehát megváltozott az élet, úgymond életcélom, meg az egész életbeni viselkedésem. Igazából nincs életcélom, hanem tehát megpróbálok egy biztonságot teremteni magamnak, és azon felül nem szeretnék már fölhalmozni, meg végtelenségig élvezni az életet, mások kárára meg főleg nem, hanem az időmből, a pénzemből, az energia, bármiből, ami nekem van, olyan dolgokra töltöm az időmet, és költök a pénzemből, hogy ez a világ, ez egy jobb hely legyen. És azt vettem észre, hogy más tudatos álmodók is ebbe az irányba elmennek. Tehát ezt nem tudom megmondani, hogy mi motiválja, de valószínűleg ez, hogy nem azonosítom magamat a testemmel. Tehát nem csak egy adott embernek, egyénnek ajánlom igazából a tudatos álmodást, hanem most ez nagyon furán hangzik, de úgy az egész emberiségnek ajánlom. Semmi sincs, amire ekkora szüksége lenne az emberiségnek, mint a tudatos álmodás. Most, hogyha az emberiségnek lenne bizonyossága afelől, hogy itt van valami más is, tehát nem csak ez a egyszer használatos bőrkötés van, ami lejár, és utána semmi, akkor egész máshogy viszonyulna az emberiség az élethez. És tudatos álmodás azt hiszem az egyetlen, ami reális esélyt jelenthet erre. Azt nem hinném, hogy reális, hogy hip-hop minden ember különleges képességekre tesz szert, és megvilágosodik, és szenté válik, és nem tudom. Azt hiszem, hogy ennek a realitása nulla kb. Vagy nullához nagyon közeli. Viszont az, hogy egy olyan képességet, mint az álmodást, amit mindenki folytat minden este, ott egy egész pici, csak egy felismerés hiányzik álmodás közben, hogy észrevegyük, hogy álmodunk, és egyből benn vagyunk a tudatos álomban. Tehát itt egy hajszál választ el mindenkit egy valódi spirituális élménytől. Hogyha tudatos álmodást tegyük föl, hogy elterjesztjük, és mindenki kis gyakorlással elérheti, akkor az én elképzelésem szerint mindenki
egy bölcsebb részével, vagy egy bölcsebb intelligenciával kerülhet konzultációs viszonyba. Találkoztam olyan emberekkel, akiket szintén nagyon érdekel ez a téma, és nagyon jó dolognak tartom, hogy meg tudjuk egymással beszélni, és meg tudjuk osztani egymással a tapasztalatainkat, és tudunk együtt gondolkodni, esetleg új módszereket kifejleszteni. Szóval akik kedvet kaptak a tudatos álmodásra, azoknak elsősorban azt tudom tanácsolni, hogy jó lenne, ha keresnének hasonló barátokat, vagy csoportot, közösséget, akikkel mondjuk legalább havonta egyszer lehet találkozni és ezekről beszélgetni. Mert azt mi már tapasztalatból látjuk, hogy ennek letagadhatatlanul jótékony erősítő hatása van. És talán ez a legfontosabb tényező mindannyiunk sikerében, akik itt az Álomklubban tudatos álmodgatunk. Akik önismeretre vágynak, akár pszichológiai, akár spirituális értelemben, szerintem nekik egy kiváló eszköz a tudatos álmodás. Most őszintén, ki ne szeretné az új, izgalmas élményeket? Ha mindenki ezeket keresi mindenhol. A tudatos álmodás az végre egy olyan eszköz, ahol biztonságban játszhatsz, és mindenféle izgalmat, mindenféle élvezetet megteremthetsz magadnak. Ezt ki kell próbálnia mindenkinek.